Nézzük, mi az, amit le tudok ide pakolni. Leltárból. Big Bang, ezt majd kipróbáljuk. Nem kell, maradhat, ez sem kell. Ez maradhat. Maradhat. Nem kell. Ez sem. Furious, lopott, 54-es. Ó, ez nem rossz kis fegyver, ezt használtuk már. Lézervágó kell, megshot maradhat. Nem kell, nem kell, nem kell. Ez maradhat, ez van nálunk. Módosított régi földi fegyver. Mik vannak itt? Ez nem kell. Maradhat. Revont, fizikai 10-es. Nem. Hát ez egy semmit érő. Kell. Ez is maradhat. Van itt még egy sírkő. Nem kell. Ez maradhat. Utcaseprő, 4-es fizikai. De viszont irgalmatlan mennyiségű fegyverünk, vagy több lőszerünk van hozzá. 2500. Jó, meg vagyunk. Ruhák közül nem kell. 20 pakkok. Ez sem kell. Sisakok közül nem kell, az kell, meg ez is kell. Ruhák kell, ez is. Hát ez nem. Lőszer maradhat, első segély. De atya úristen, mi van itt? Ez kell, ez is, ez is, ez is. Nem kell, nem. Ez sem, ez kell, ez is kell, ez is. Orvosi készlet, hogy ne kéne. Csak 2 van. Meg itt van még egy. Ez mindenre is jó. Ez is kell, ez nem kell. Okozza a gondolkodást és reflexet, javítja a probléma megoldó képességet. 10 plusz javítja az előnytet. Trauma csomag 44. Vészhelyzeti készlet, annyi intenzív sürgősségi orvosi készlet. Javítja a fájdalom tűrést és az adrenalin kobox, cibox kombinálásával készült. Nem kell. Jó, ennyi van. Azt mondja, hogy a trauma csomag be van készítve, de hova? Na, mindegy. Azt mondja, hogy küldetésben van nekünk olyan, hogy magas ellen találtam egy új otthont az Elekének, vissza kellene mennem a Páholyba. Túlvilági erő, piaca 4. Van egy nagy anomália az egyik bolygón, ami... Na, visszamegyünk a Páholyba egyelőre. Vagy hát a Lodge-ba, egész pontosan. Ami az Alpha Centaurin van.
Új Atlantis. Bocsánat. Nézzük meg, mi újság van Új Atlantisban. Irvin would have loved to work on a planet with this kind of life. Hogy mondod? Na, nézzük. Van nála kredit. Nem vásárolunk. Igen. Fegyverekből adhatunk el szerintem. Mondjuk úgy, hogy mindet. Ja, hogy már nincs is nála annyi pénz, mint amennyit érne. El lehet adni. Ezt is. Az még kellhet. Mehet. Ez is mehet. És ennyi. És itt csak felvásárolnak. Itt nem adnak el nekem cuccot. Na, itt mi történt? Ennyire megviselte őket az előző támadás, vagy mi? Nagyon úgy néz ki, hogy itt egy kicsit ilyen harci helyzet van. Az őket biztosítottuk, a biztonsági óvintézkedések továbbra is érvényben maradnak, kérem, várják meg a minden tiszta jelzést, mielőtt elhagyják az otthonaikat. Ez minden. Jó, akkor szerintem itt kereskedni se tudunk most. Vagy legalábbis gyanús, hogy nem. Mert hogy itt nem nyílik ki most semmi se. Az igen. Itt ekkora rombolást csináltak a... Hello? Ne légzengjek, jó? Szinte eleget láttam a halálból egy életre. Na, de itt legalább vannak emberek. Pedig innen indult az egész buli. A páholy. Na nézzük, mi fogad itt minket. Szemkó holmiát a páholy pincéjébe vitték. Rendben van. Feled vissza Szemkó Belightings. Akkor azt mondja, hogy a pincéből össze kéne szedni Szemnek a cuccait. Küldetés állapot, társa, holmia. Frissítés, küldetés, Unity. Kalibrált, kulcsment, blablabla, felfedező, kaland, kalap. Jól van, akkor ezek szerint össze lett szedve, amit kellett. Mission board. Csillagkép küldetés tábla. Szintetikus steak. Olyat nem kérek, köszönöm. Hello-ka! Go away! This is your fault! Why? This is your fault! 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 This is your fault!
Nem az én hibám. Büdös vonkó vagy. Na jó van. Menjünk innen. Ja, menjünk fel a többiekhez, hogy onnan is megkapjuk a leboszást. Azért legalább a fotóját megigazíthattátok volna. Szevasz, Faszkó! Bizony. Morale in the lodge has been measurably Csökkent a reduced. morál. Azt mondom, venném a csapatomban, Vaszkó. Majd megbeszéljük. Miért néz mindenki így rám? Büdös bunkók vagytok. Mindannyian. Thank you for helping me out with the artifacts. Azon tűnődtem, hogy a leleteken kívül másfajta feltáró munkára is van-e lehetőségünk. Of course. There's plenty of planets out there that no one has ever set foot on, and everything we learn about them is valuable. We have a board where we post anything specific we're looking for. A type of alien flora or fauna, or a planet with a specific quality, like if it's primed to have life but doesn't yet. Tevékenység, nézd meg a csillagkép mission boardot. Jól van. Oh gosh, no. I mean that's flattering, but really we're making this up as we go. Until you arrived, we only had the two, and the vaguest sense that there was something more at work. There's still so much we don't know, and that means a lot of work ahead of us. Olyan, ha tudtok segíteni, hogy többet tudjuk. Well, right now nothing's off the table. Metallurgical analysis, chemical composition. I'm looking at everything. One thing I'm really trying to improve is my overall database of xenobiology. I don't know if it will help in this case, but the more we know about, well, everything, the better off we are, right? Speaking of, if you're gonna be out there looking for more artifacts, you're bound to come across some interesting specimens. Anything organic, I'd be happy to take it off your hands. Jó van, tehát akkor ő összeszedi az organikus dolgokat, amiket mi felfedezünk, vagy beszkennelünk. The more data I have, the more thorough an analysis I can do. And if it sweetens the deal, I can pay. Pretty well, too. Walter's pockets may not be bottomless, but they are pretty deep. Még fizetnek is érte, nagyon jó. Van néhány szerves forrásom a számodra. Anything I can learn from is a help. Erőforrásoknál, és tényleg itt van. Adjam neki oda mindet. Rost, toxin, adjuk oda mindet. Jaj. Tömítőanyagot adja csak nekem vissza. Jó, a többi az nem kell szerintem egyelőre. Jól van. You mean what could be the biggest discovery in the history of humanity? Yeah, I've got some thoughts. Scans are still inconclusive, but I think we've seen enough to know that we're dealing with something potentially even more unusual than the artifacts. There are so many questions beyond just who are they? How did they find you? How do they know about the artifacts? Why has no one ever seen them before? Na, válaszokat fogunk kapni, előbb vagy utóbb. They did openly threaten you, as I understand it. I'd say that's something to worry about. It was one thing when this was just about us investigating the artifacts. A weird phenomenon that didn't come with creepy threats or questions about aliens or whatever it is that's going on now. I know we'll figure it all out in the end. It's just kind of a lot right now. Jól van. Amúgy kivel kéne beszélnem?
Ki van ott lent? Constellation has suffered losses before, although none quite so violently. Jó, hogy ide kéne mennem, aha. Csillagkép küldetések, aha. Felmérés. Tolimon 2C. Ja, jó van. Visszaállítjuk a küldetést, mert az van a beszélj Mateóval. If I may, I know our encounter with the hunter is the last thing anyone wants to talk about right now, but he said something that I can't get out of my mind. Unity. Do you remember that? Azt mondta, hogy a mi részünk az egység megpillantásában véget ért. Az olyan volt, mint egy trükk. Valami, ami eltérít minket az útról. Én is erre gondoltam, biztosan a legfelső. Because he was stopping us, implying that we were getting closer to it. The thing is, I've heard that word before. It's an important concept in Keeper Aquilas's speeches. The priest? Is the Sanctum Universum going to bless our little crusade of discovery? It can't be a coincidence. The Sanctum has always believed that answers are out there in the stars. Look, I know it's the longest of shots and the biggest leap of faith I could ever ask us all to take, but why not talk to him? Tegyünk a pappal? Szoktam néha beszélgetni egy pappal? Igazad van, túl nagy véletlen ahhoz, hogy ne próbáljuk meg. I don't mind taking a detour to gather Van, data. teszek egy kis kitérőt, hogy adatodjuk, csak az egyetlen dolog, amit veszítenénk, az az Thank you. időnk. I know it's not much to go on, but something about this feels right. I'll meet you over there. Jól van, pénz, elérhető, készség, pont, Let's talk. frissített When közösség, you have time, of course. bizonyítási teher. Beszélj Barettel. I've been thinking a lot about my early days in Constellation lately. Got me pretty nostalgic, and I started digging in some old things. Just sort of reminiscing. I found some of Irvin's last messages to me and thought I'd listen to them again to hear his voice. Remélem ez It was megnyugtató volt. surreal, honestly. So, most of the messages were everyday things. Lots of excitedly written news about biodiversity and plant life. But one thing stood out. In one of his messages, he mentioned this job that he took at a mine shortly before he died. He said something terrible was happening there. But the message was garbled after that. Csillag közé, remélem van értelme a történet, igen. True, but this was different. I recognized this pattern from the war. A portion of the message was encrypted. Well, Vasco helped me decipher it. Turns out the message was from Irvin, and he was begging me to help him. The message was short, but his voice was pained. He was so upset. I know this is probably long done, but I heard his voice. I can't just not look into it. So in this message, Irvin said he was being framed. He said they'll do it again. He asked if Constellation could send more help. It is, but I was thinking about it and, well, it's still wrong, right? So I figured, hey, I can do some sort of a remote investigation here, see what I can find out. There's gotta be a paper trail, right? Now, I happen to have a trustworthy contact who knows a bit about law and owes me a favor. I'd need to pay in advance in case there are any access fees or bribes. Csillagkép fizethet érte 2500 kredit. That makes sense. Irvin was one of us, after all. You know, hearing Irvin's voice again made me want to help him, even though I know I can't.
Does that make any sense? Hát nem sok. Nem ennek semmi értelme, Elvin elment. Ha Elvin ennyire feldúlt volt, akkor még mindig fontos lehet. Flirt, nem akarok vele föltörni. Mindennek van értelme, ha kimondod. I appreciate that. It's going to be hard to get some sleep tonight after all this. Nehéz lesz elaludni ma este ezek után, de a tény, hogy teszek valamit, talán segíthet. Hopefully poking around in old records doesn't catch the attention of Hephaestus. Well, anyway, I'll let you know if my contact finds anything. Jól van. Hol van a csaj? Na, gyere csak velem a hajóra. I'm not sure when things will feel safer. Nem vagyok benne biztos, hogy a dolgok mikor lesznek a biztonságodban. Támadtak. Valaha. I'm at your side. You two Nagyon go jó. on. Ti ketten folytassátok, nekem tudományos folyóiratokat kell átnéznem. Galaxis legsajtosabb szendvicsét kell An elfogyni. interesting mix of Ahogy activities. itt vagyok, I hello! hope they are both enjoyable. I need everyone looking out for each other. Szükségem during van this arra, time. hogy minden megjelent az idő alatt a veszteségek egy ilyen kis csoportban. Jól van. I will be monitoring everyone's vitals for signs of. Na és akkor most elmegyünk a paphoz. Ha minden igaz. I've met so many interesting people. The ancient teachers of this science said Itt a pap. Yes, exactly. It's like when someone insults you, you want to just beat the shit out of them. Egy pillanat sometimes. türelmet kérek, mindjárt jövök vissza, de ahol input van, ott output is. Not quite what I was thinking, Egy but that's pillanat. actually a great example, Marcus. The man in the story was cruel. Do you know why he was cruel? You must feel what he feels. Understand his pain. Accept it. And deliver it not back upon him. Empathy. You mean empathy? But you say it like it's easy. Like anyone can just love a terrible person who has been terrible to them. Yeah, why even bother? I mean, isn't the cycle of humanity peace and war back and forth, like forever? Seems kind of pointless to try so hard for something that won't last. Nothing ever really changes. It's not easy, no, but necessary. Because you see, everything has changed. God has given us the intelligence, the ingenuity to reach into the stars, to travel his path, to truly find him. But we can't do it alone. The only way is through unity. Ah, yes, Andreas. Yes, unity. Well, I'm sure you all have other things to do. Thank you for taking the time to stop and talk with me. Are you a member? Keeper Aquilus seems to know what he's talking about. You have a nice day now. Jep, már itt is vagyok. Na, hová lett a pap? Itt van. Even just the sound Keeper of his Aquilus, voice is... can we have a moment? Ah, Matteo.
It's been too long. How are your parents? Your mother still struggling with that azalea garden? No, she figured that out a while ago. Had to adjust the pH levels in the soil. But, Keeper, I didn't come to catch up. Oh. Well, what's on both your minds? Beszélnünk kell az egységről, úgy gondoljuk, hogy a templomunk kapcsolatban áll egy csapat űrbéli furcsasággal. Hát szerintem csak az egységről kell beszélnünk. Yeah. How humanity comes together. How we are to love each other even as our universe becomes even more complex. That's not exactly what we mean. Keeper, when you talk about unity, well, does it mean anything else? Something secret? Perhaps we should talk about this inside. Lépj be a Sanctum univerzumba. Hova? Beszélj Akunis őrzővel. Oké, de hová lett? Ja, hogy ott van bent. És oda hol megyek be? Itt. Now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly what it is that brought you two here? Azzal kezdődött, hogy felfedezzük ezeket az anomáliákat az ereklyékkel. Megtámadott minket egy csillagszülöttek nevű csoport. Találtunk egy sor templomot, amelyben szokatlan erőket biztosítanak. Hát, szerintem az ereklyékkel kezdődött. They're like nothing we've ever seen, Keeper. Gravitational distortion, sub-audio harmonic sequencing, unidentifiable energy fluctuations. I caught half of that. So, these things are unusual? Even in your experience? There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. Beyond rational thought. We enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing who we will become, and yet the risk is made anyway. So you've pushed into the unknown, not knowing where it would take you. And it's brought you here. Tudjuk, hogy ez túlzás, de reméljük, hogy tudtok segíteni nekünk. Nincs szükségem kioktatásra, őrző válaszokra van szükségem. Ez egy tévedés, felfedezők vagyok, nem pap. I think I can. If you're willing to find your way in the dark for a bit longer, I can give you a path of discovering its meaning. There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems and saw every corner of it. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe it's more. Hallgassuk meg ezt a történetet, biztosan többről van szó. Tényekre van szükségem, őrző, nem esti mesékre. Talán ez az zarándok csillagszülött volt? In my story, the pilgrim met the founders of the House of Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun. And he gave them each a part of the truth. Then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation of infinitum addendum, his addition or contribution to the infinite. But what if the story isn't a metaphor, but a code, a way of finding the pilgrim again, or at least his grave? Infinitum addendum. Ez egy furcsa mondás, nagyon konkrét. Akkor úgy hangzik, hogy a megvilágosodás háza és a várunk rendelkezik a többi résszel? Ha csak ezt a történetet nem tartalmaz koordinátákat, akkor nem találunk semmit. Szerintem középső, egyetértek. I think you need to talk to them about this unity pilgrim. And clearly, not just in a theological sense, as I have.
Na, rendben beszélkedünk, a váruházzal beszélni hiba lenne, veszélyesek. Ha már beszélt velük, miért engem küld oda? The enlightened work out of the well here in New Atlantis, helping the poorest citizens find a better life for themselves. The rune worshippers are more enigmatic, but there is a lone zealot that was captured recently for attacking UC ships. I visited her a couple of times. Hopefully she'll be willing to talk to you as well. I'll stay here with the keeper. We need to catch up. Itt van az ő, beszél a várom fogolja, beszél megvilágosodás házával. Na menjünk beszélgetni akkor. Andrea. Gyere menjünk, Andrea. Na melyik milyen messzire van az a fa? Beszélj a várom fogolyjal, beszélj megvilágosodás házával. You're the Vanguard, right? Hey. Rossz felé mentem. És a végén még itt kitöröm a bokámat is. Ez a másik, ez fönt van valószínűleg az emeleten. Közben meg itt vannak mind a ketten lent, de jó. Medbay. Welcome to the House of Enlightenment. If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Don't worry, we're doing everything we can. Oh, you're not. Sorry. Can I help you? A kulisszőző küldött, az arándokról kell beszélnem. Az egység nevű valamit keresem. És nem valami homályos fogalom. Így Listen, inkább. I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a Unity pilgrim. But since you both insist, our early records are mostly administrative. Humanitarian projects, group counseling notes, charity expenditures. But there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have to what Aquilus is describing. Na hallgassuk meg. A man walks into the first House of Enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no, the Drifter asks them a bunch of questions. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of two what you're really looking for? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up. All of human effort is a story of cooperation pushing us forward. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Same conversation every time. Second person this, the problem of two that. Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Fortunately, that got abandoned pretty quick. After the records of the Drifter end, you never see anything like it again. És adtál nekem. Nem érzem, hogy közelebb kerültem volna a válaszokhoz, amit akartam. Tudsz még valamit mondani az egységről? Mit jelent? Besides what the Keeper would say about it?
Sounds like a gathering point or a center. Or in mathematics, it would mean one, like the one, the first at the beginning. Jól van. Always happy to help. If you'll excuse me, I've got a lot of aid efforts to coordinate. Rendben van. Na most elmegyünk és beszélünk a fogollyal. Gyere, Andrea! Úgy, egy kicsit szaporázzad meg a űrkikötő. A rendbe raktak már, vajon? If you are free soon, could we talk? Gyere ki ide, akkor igen. Még gyere kijebb. Gyere ki! I wanted to thank you for giving me the chance to work with you. I know we met under, unusual circumstances. You seem to be acclimating well to Constellation. Are you enjoying working with them? Biztosan nem olyan, mint bármi, amit eddig tettem. I think none of us were expecting what we have found. Well, perhaps Matteo. You have certainly become a vital part of the organization. That is a credit to your abilities. If I may, from what you have seen, do you think I fit in well with the rest of Constellation? Ha már kérdezett, feltételezem, hogy úgy érzed, hogy nem. De tényleg nagyon egyedi vagy? Beszéljünk erről máskor. No, I do not. But I find it hard to quantify. Many of the other members are polite, but distant. I worry that my background and my actions concern them. I have not shared much, but everyone knows I worked with smugglers for years. I am no stranger to violence and death. Úgy tűnik, téged nem zavar a múltad. Az ismeretlen elfogadása nehéz lehet az embereknek. Biztos vagyok benne, hogy megtetted, amit kellett. I know. For those that have not lived it, it can be difficult to imagine or accept. Others here have seen conflict, but for more noble causes. Vladimir is the only one here who can begin to understand. He was the one who pressed the group to include me. I lack his charm. He puts others at ease. I fear my presence does the opposite. A báj nem minden. Maga támogatott engem, és csak ez számít. Ne aggódjon annyira amiatt, hogy mások mit gondolnak magáról. It is strange. I admit it has never been an issue before now. I know this seems trivial, perhaps childish. I have just always relied only on myself. I have never been surrounded by people like this. By a group I wish to be a part of. Does that make sense? Na, én magam mindig is magányos voltam. Nem hiszem, hogy amit mondasz, az gyerekes. Az emberek szeretnek engem, így a bevonás sosem jelentett problémát. Én magam nem hiszem, hogy amit mondasz, az gyerekes. Thank you. That is reassuring. Na, itt a végén még túlnyugtatom. These things is Nem lesz elég halálos, mikor kéne. I hope now you can better understand why I wanted to keep the circumstances of our meeting quiet. I wanted to thank you for not saying anything to Vladimir. I know that you said you wouldn't, but it is still a relief. I would like my contributions to Constellation to amount to more than violence. Nem volt egy is, és most tartozom te? It would have been, to some. Thank you for talking this over with me. It is good to know that at least one member of Constellation understands me. Ülés napot tevékenység. Na, gyere, menjünk tovább a
Ó, jó van, ki vannak nyitva a boltok. Hello, szia! Oh, please, take a look. Na, azt mondja, hogy eladni szeretnék. A hajóról. Ez kell. Ez nem kell. Nem kell. Ez a Razor Black. Hát, ez se kell. Ezért meg nem tud annyit adni, amennyit én szeretnék érte. Ezért viszont igen. Jó. Elad. Vásárlás. Első segélyiből nézzük csak, hogy hajó alkatrészek vannak nálad, de viszont van a hajón is bőven. Orvosi készletből mind a kettőt. Trauma csomag az van nálam bőven. Jó, mi van még itt? Erőforrások. Alaktív keret, az kell az építkezésre. Alkánok nem, alumínium nem, aminósav, antimikrobális, antimon, arany, argon, aromás benzol kell a kutatáshoz. Hát szerintem veszünk egy 10-et. Berillium, cézium, díszítő anyag. Mintha az is kellene. És egy 10-et veszünk abból is. Nem. Fájdalom, csillapító, fűszer. Fűszer is kellene a kutatáshoz. Azt hiszem. Ételkutatáshoz. Higany. Hipokatalizátor, hélium, ionos folyadék, iridium, karbonsav, kenő anyagból kérem szépen az összeset, klórszilánok, kobalt, kozmetika, az is kell, 10-et kérek, lítium membrán, membránból is kérek szépen 10-et, memória szubszert, metabolikus szer, neodínium, neon, nikkel, nyugtató, polimer, polimerből is 10-et kérek, réz, szerkezeti anyag, tetlafluorid, titán, toxin, tápanyag, tömítőanyag. Itt is van még tömítőanyag, pedig azt már vettem. Na mindegy. Urán, vanádium, vas, víz, wolfram. Zero húza. Mindet kérem, ólom pedig nem kell. Nagyon jó. Bocsánat. Egyébben meg... Ó, digipig. Kérem szépen, nagyon jó. Egyelőre ennyi. És most hol van a hajó? Vagy nem a hajómhoz kell menni? I do find that statue pleasing. I wonder if it matches the original vision of the artist, or if they changed the design as they Úgy be lehet menni. UC biztonsági iroda. Hellóka, szeretnék beszélni egy fogollyal, ugye ezt így csak így besétálok? Hogy vagy? Meg vagyok, köszi. Így a szarul nézel ki. A visitor? I have all the company I need.